Első alkalommal rendezték meg városunkban a királyi desszertversenyt, ahol fehérvári cukrászdák és műhelyek erre az alkalomra megálmodott süteményéből választották ki a legfinomabbat, közel 500 szavazat alapján. A zsűri tagjai azon lakosok közül kerültek ki, akik kitöltötték a Székesfehérvár Turisztikai Kft. Aranybullakvízét. Az értékelésnél nem volt egyszerű a dolguk. Egy igazi közösségi napnak terveztük, és hát ez is lett belőle. Nagy örömünkre a cukrászdák, cukrászatok nagyon nagy számban jelentkeztek a versenyre, és bár volt, aki végül aztán süteményt már nem is tudott esetleg eljuttatni, de én azt gondolom, hogy a kóstolókat elnézve a 9 cukrászat 13 desszertje igazán nagy kihívást jelentett így is a kóstolóknak. A hagyományteremtő szándékkal megrendezett verseny a gyerekek és a felnőttek körében is egyaránt népszerűnek számított. A város polgármestere, mint mondja, egy nagyon finom programot hívtak életre a szervezők, köszönhetően a jelentkezőknek és az alkotásoknak. Van szükség ilyen jó hangulatú rendezvényekre, eseményekre, és talán arra is, hogy utána ezek a csodák, ezek elérhetőek legyenek a fehérvári közösségi terekben, amiket most nevezzünk cukrászdáknak. Ugye ismernek engem, azok tudják, hogy elég sokat járok ilyen helyekre a városban is. Mindenkire nagyon büszke vagyok, aki jelentkezett és aki ezeket a csodákat elkészítette, és biztos vagyok benne, hogy a következő hetek, hónapok eseményeiben, az aranybulla emlékében is sokan lesznek olyanok, akik kifejezetten ezeket fogják keresni. A nyertes desszert a krémcukrászda Andreas Rex névre keresztelt süteménye lett, amelyet Vég József cukrász készített. A leglátványosabb alkotásnak a tortapalota és Szabari Éva fehérvár pecsétjét ítélte a zsűri. Emellett pedig az összes induló elismerő oklevelet vehetett át, így elismerésben részesült az Aranyalma, a Damlécki cukrászda, a Málna Manufaktúra, a Savör kávézó, a Sütikék és a Zrínyi cukrászda is.